Kedves nézőink, hallgatóink, Juhos Ferenc vagyok, és önök az Eventus Podcast Stúdió műsorát nézik és hallgatják. A múltat megtalálni, mondják, nem lehet. Mit szólnál, ha megmutatnám azt a helyet? Minden, miről azt hiszed, rég elveszett. Minden, ami elmúlt, ott lebeg. Az égben levegők csarnokából idéztem, az Omega dalából. Ezekkel a gondolatokkal köszöntöm tisztelt a kedves nézőket, hallgatókat, és nem utolsó sorban az Omega dobosát, Debreceni Ferencet, Cigit. Isten hozta a stúdióba. Köszönöm szépen a köszöntést, és egyben azt is, hogy ezzel az idézettel kezdted, ami olyan szempontból nagyon meghatott, hogy a legutolsó koncertünk egyike, amelyiket templomban játszottunk, sorozatot, adventi sorozatot, akkor ez volt az utolsó száma, ezt még a Kóbor János énekelte, és ez volt az utolsó száma a koncertnek. Akkor ezt nagyon eltaláltam. Ezt nagyon beletaláltál a koncert végébe, de hát akkor fordítsuk meg az időt. Most ez eleje a beszélgetésnek. Nem? Így van. Kezdjük előről. És így indítsuk a beszélgetést. És pont azért, mert ennek a pár mondatnak nagyon mély a mondani valója, és azért hoztam ide ma ezt. És örülök, hogy összejött ez a beszélgetés, köszönöm be Sólya Lajosnak, akivel együtt dolgoznak. Többször beszélgettünk, hogy mikor lehet ez a beszélgetés összehozni, és ma, október 11-én ez a beszélgetés összejött. Sose gondoltam volna, hogy én valaha az Omega együttes dobosával fogok egy asztalnál ülni, nem még beszélgetni, de a sors útjai kiszámíthatatlanak. Meg azt gondolom mindenről, bocsánat, hogy soha ne legyen rosszabb meghívásom ennél, csak jobb, de nehéz lesz ezt bárkinek is überölni, mert ahogy az idehozatal jól sikerült, utána a vendéglátás közvetlen egy finom kis ebéddel, lecsernyézéssel folytatódott, és ez a riporttal most ezt befejezzük, ez lesz az igazi pont. Köszönöm szépen. Hát akkor, ahogy említettem, kicsit mélyebben szántó beszélgetések ezek a stúdióban, és mindig a gyermekkortól kezdem. Tudva lévő, hogy az ön életének a történelemkönyve 1948. március 24-én Gyöngyösen nyitódott ki. Az első oldalra a név került, Debreceni Ferenc. Csak ön, és egyedül ön tudja, mi íródott abban a könyvben. Bizonyára vannak benne aranybetűs oldalak, és vannak benne arany keretes oldalak. És szeretném, ha erről beszélnénk. Gyöngyösről, gyermekkorról, iskolákról, azután eljutunk a főiskoláig, zene, a bátyja, aki elindította az útjára is. Tessék! Hát igen, Gyöngyös a születés, és hát nagyszerű emlékek fűződnek Gyöngyöshöz attól függetlenül, hogy sajnos én nagyon keveset éltem az életem elején, tehát igazán a csecsemőkor éppen hogy csak túlléptem, és már el is költöztünk Gyöngyösről, mert az édesapám katonatiszt volt, és a katonatiszteket ugye a bizonyos hadsereg átszervezések nagyon keményen érintik, és családos tisztekről van szó, akkor viszik a családdal együtt költöznek, úgyhogy rögtön ott is hagytuk Gyöngyöst 2 évesen, már először még Balatonfüreden éltünk át egy telet, vagy egy tavaszt és egy nyarat, körülbelül 1 évet maximum. Majd éppen már 2 éves voltam, és az óvodába mentünk, amikor Ceglédre kerültünk, ott meg egy másik tüzérezred, oda mindig megkavarta annak idején a hadvezetés az ilyen osztagokat, ilyen haderő csoportosulásokat, hogy nehogy véletlenül kitudódjék, hogy milyen fajta fegyver nem, melyik helyen állomásozik már, mint hogy a nyugati államoknak a hadseregére vonatkozóan. Ez ilyen nagyon nagy kérdés lett volna a számunkra. Nem hiszem, hogy ezen múlott volna valami, ha tudták volna azt, hogy Debreceni László az édesapám mikor, ettől meddig, hol és mikor szolgált, mert ezen aztán a háború kimenetele abszolút nem tudott volna semmit sem számítani. Ennek köszönhetően így aztán Gyöngyösről elkerültünk először Balatonföld, és utána Cegléd, ahol 2 éves koromtól óvodás voltam, majd utána az általános iskolát, a Mészáros Lőrinc általános iskolába
kijártam, valamint még az első negyed évet a Rákóczi Ferenc gimnáziumban, és utána költöztünk vissza Gyöngyösre, a szülővárosba, a szülőházba, mert hát addig az gyakorlatilag a nagymamámnak, az édesapám édesanyja volt, aki fenntartotta a házat, és akkor visszakerültünk az ő halála után. Így aztán a gimnázium felétől, első felétől már gyöngyösi diák voltam. Milyen diák volt Debreceni Ferenc? Nagyon rossz diák voltam, többször ki akartak rúgni az iskolából, többször... És miért nagyon, nem sikerült kirúgni? Hát, mert aztán meggondolták magukat, mert rájöttek, hogy mégsem volt az annyira nagyon rossz, de nincs más, hát a gyerek az gyerek, éli a maga életét, mindenkinek megvannak a sötétebb, vagy a rózsaszínebb pillanatai, napjai. Én nekem, ami igazán megfogó Ceglédről van egy-két dolog, ami most is visszaköszönt, mert az egyik osztálytársam az általános iskolából megtalált interneten, hogy képzeld el, pedig eddig azóta jóformán nem is nagyon beszéltünk, de megtalált, és mondta, hogy örömmel közölte, hogy Cegléd díszpolgára lett. Na most ez egy nagyon aranyos történet volt, mert elkezdtünk rögtön beszélgetni, mintha abba se hagytuk volna, nem telt volna el 50-valahány év közben. És ez érdekes, hogy ugyanígy, mint amikor máskor is, ha hazatértem egy osztálytalálkozóról, akár a gyöngyösi gimnazista osztálytalálkozóról, és akkor is mindig az, hogy ott voltam, hát távolról, kicsit távolról hallgattam az egészet, vagy ha telefonon beszéltem, mintha el se váltatok volna egymástól. Érdekes mondani, ezek a gyerekkori iskolás diák évek, azok annyira berögződnek az emlékezet állományba, hogy kitörölhetetlen, és rögtön a nulláról, jobban van a pont onnan, ahol volt az utolsó pont, rögtön szünet nélkül folytatódik a kapcsolat. De ez jó. Így aztán, igen, például, ha már másért nem, az, hogy megtudtam, hogy ez a barátom, ez gyöngyös díszpolgára lett szintén, és rögtön összekötöttük a kellemest a hasznossal, megkérdezte, hogy de hát tényleg akkor most te még most zenész vagy, mit csinálsz? Hát mondom, igen, hát van meg a testamentum, és itt próbálom újraéleszteni, sőt, hát igazándiból ugye fenntartani az Omega munkásságát még addig, amíg nekem lehetőségen van közönség előtt ugyanabban a stílusban, a rock stílusban előadva, nem pedig mindenfajta más műsor és műfajban, mert sajnos mostanában most előre kell, hogy ugorjak. Erre majd visszatérünk. Vagy majd visszatérünk. Igen, jó. Mert jó. Még nem jártunk középiskolába sem. Még jóformán az óvodát se jártuk ki, amikor először az óvodástársamnak egyik születésnapján vizsnit kaptam mustárral, és hát én úgy megijedtem, mert nem tudtam, hogy mi az a hosszúkás valami, és az a kis pötty, az a barnás sárga, ami a mustár volt, az nekem nagyon nem volt szimpatikus, mint kisgyereknek. A habos kakaó az már másképp esett ezen a gyerekkori óvodás partin. És utána ezután következett a Mészáros Lőrinc, ahol... Már akkor is létezett Mészáros Lőrinc? Hát az egy másik Mészáros Lőrinc, bocsánatot kérek, igen. De hát ez ilyen. A név össze. Mellettünk viszont a Hámán Kató leányiskola volt, úgyhogy ez így már azért valahogy kompenzálja a dolgokat. Rendbe tettük, és ott elkezdtem gyakorlatilag már Cegléden, az általános iskola mellett természetesen 10 éves koromtól zenét tanulni, mégpedig klarinétozni, és hála Istennek ott volt valamilyen népünnepély Cegléden, amikor ilyen 8-9 éves lehettem, és a főtéren valamelyik cukrászdába vagy étterembe ilyen délelőtti matiné, vagy koradélutáni matiné volt, ilyen zenekar játszott, egy jazz zenekar, és bementünk oda valami fagyére, de én bementem a táncparkett kellős közepén, és már a földbe gyökereszt lett a lábam, és én ott megmerevettem, és tátott szájjal hallgattam a muzsikát, leginkább a szaxofonost, és én akkor elhatároztam kölyök létemre, hogy én szaxofonozni akarok. És a szülők között volt valaki zenész? A szülők között? Bocsánat, igen. A papámnak volt köze a zenéhez, olyan szinten, hogy saját maga önképzőkörében, tehát magától elkezdett tanulni, úgyhogy nem is volt zongoránk, de zongorázni tanult, ugyanis ő katonatiszt volt. Tehát didaktan módon tanult. Azért volt egy kis mérnöki alapképzettsége, igen. Kirajzolta egy az egyben a zongora klaviatúrát egy papírra, igen. A fekete-fehér billentyűket, és nézte a kottát, azt már ismerte még ő az általános iskolából, és akkor úgy kezdett úgy játszani, és nem volt semmi hangja, csak a fogásokat, az új mozgásokat, azok ott gyakorolta ki a konyhaasztalon. Majd, hogyha volt hétvégén
szabad ideje, és a tisztiklubban éppen szabad is volt az a terem, ahol volt egy zongora, azt hiszem az étterem volt, tehát éttermi idő kívül, akkor oda tudott menni, és akkor azt, amit a papír zongorán kigyakorolt, azt valójában az édesanyám meg sátorolja a ujjai, ő pedig énekelte annak idején a legényegyletbe, vagy leányegyletbe, bocsánat, a János Vitéz Iluskája szerepét kapva ismerte valamelyest szintén a zenét, ismerkedett vele, és későbbiekben, amikor mi voltunk már gyerekek, akkor ilyen operetteket, és ilyen Lehár Huszka, ilyen operetteket zongorán saját maga papám megtanult azokat játszani, mamám mellette támaszkodott a zongorához, és éneket, és gyönyörű szép hangja volt. Tehát volt háttér, ennyi, ennyi háttér, és aztán ehhez kötődtünk itt. Én 10 éves koromtól a bátyámmal együtt körülbelül őt trombitára jelentkezett be a zeneiskolába, én meg klarinétre, mert a szaxofon. Ja. A szaxofonnak a testvérkezdő hangszere a klarinét, mert ugye hasonló a fogások, nádfúvós hangszer, és akkor, mert szaxofonra nem is volt szaxofon szerintem, akkoriban ez vel kellő, a kommunizmus kemény közepébe volt, akkor nem volt ilyen kereskedelemben, hogy szaxofon, pénzünk se lett volna rá, állami zeneiskola, klarinétot kaptunk, és akkor így ezen elkezdtem játszani. Még a nagyapára jut eszembe, hogy lerajzolta a papírra. Papám lerajzolta a papírra, bizonyára tudta azt a nótát, hogy ragyognak a gyöngybetűk a fekete papíron. Valószínű, de aztán azt nem előttünk játszotta szerintem. Lépjünk tovább, akkor alapiskola, és hogyan zeneiskola, tovább? Igen, és hát ugye 10 éves koromtól ott elkezdtem klarinétozni, ott jártam a bányász zenekarral, akkoriban 10 éves gyerekeket beöltöztettek bányász egyenruhába, és április 4-én, meg május 1-én teherautóra ültettek minket reggel 5 órakor föl a fedélzet, és gyerünk ki a TSZ-ekhez, és mindenfajta indulókat kellett játszani a dolgozó szegény paraszt embereknek, vagy dolgozó emberek. Volt minden, hát kottal, koperta, szél fújt, le kellett fogni, akkor le kellett rakni a hangszert, és szólt minden, és kaptunk vízsliet, meg sörjegyet. 10 éves léttel. Azért már megérte. És akkor megért, hát persze azt sem tudom, hogy mi a sör, és amikor belenyalta, hú, mondom, ez borzasztó, a vízsli azt tetszett. Tetszett. Jó. Akkor a középiskola elvégzése után jött a főiskola, a Kandó Kálmán főiskola. Az azért odébb volt, mert először Gyöngyös, bocsáss meg, a gimnázium, és a gimnáziumban folytattam a Gyöngyösi Zeneiskola a gimnázium mellett, a zeneiskolában akarni egy tanulást, 18 éves koromig. És engem sajnos az érettség után elvittek katonának. Sajnos? Igen. Nem tett jót? Rögtön, hát mert nem szerettem volna egyáltalán az lenni. Azért kérem, nem tett jót? Hát nem tetszett nekem, bevallom őszintén, édesapám is csodálkozott, hogy lehetek én ennyire ellen az egész dolognak, de nincs mese, ő viszont törvénytisztelő ember volt. Fiacskám, ez minden magyar állampolgárnak, fiúnak ez kötelessége, és nem próbálkozott semmi, nem próbálkoztunk semmilyen trükkel megúszni a honvédséget, hogy 2 évig én katona voltam a Gyöngyösi ezrednél. Egy pozitívumja volt az, hogy ott meg tudtam szerezni a jogosítványt, egészen harckocsiig, jóformán a motortól. Az ott volt talán. Az nem került sem, mert az állam fizette. De aztán végül is én voltam az egyik ilyen nagy szállítójármű vezetője, sofőrje. De közben sajnos a zene közben leállt, tehát amikor a gimnáziumnak vége lett, az addig tartott a zeneiskolai boldog évek, meg a Gyöngyösi boldog évek, mert akkor énekkarba énekeltem, a szimfonikus zenekarba játszottam, akkor volt már a Mancika nénivel a Fegyveres Erők klubjában, szombaton, vasárnapon duetteket játszottunk, és Seprővel, a Mancika néni zongorán, és énekelt az operetteket, és akkor én már jobban kerestem, mint a papám majdnem, hát a felét kerestem, mint egy, mint egy őrnagy. Én a felét megkerestem a szombat, vasárnapi muzsikálással. Csak úgy munka mellett. A gimnázium mellett. Nem, ez a gimnázium 16 éves koromban. Az nem semmi. Az nem semmi. És abból mit tudtam... Mit szólt ehhez a papa? Hát csodálkozott. Tudott róla, csodálkozott. Figyelj, az teljesen legális volt, abszolút. Jó, voltak még az a borravalós dolgok, hogy rendeltek egy számot, és hát mitán fiatalkorú voltam, meg egyébként is szerintem a zenészeknél az azért szokás volt, hogy előre készítettek egy kicsit a pincérekkel, előre dolgoztak, hogyha kértek egy nótát a vendégek, hát akkor, és mivel lehet meghívni a kedves művész urakat, vagy a művésznőt, vagy akárkit, és akkor
konyakot iszunk, ja, mondta Mancika néni, és akkor konyakot, igen, de hát azt kihozták ilyen kávés csészében, amiben már előre ő által lefőzött teja volt benne. És akkor a pénzt viszont meg a pincérek leszámolták az nekünk. Jó. Tehát úgy, hogy ez volt az illegális része a hivatalos fizetés. Esténként 100 forintot kaptam. Csak a hivatalos... nagy pénz volt. Hogyne? Hát a hivatalos pénz az 800 forint volt egy hónapban. Apámnak volt 1900 forint fizetése. Hát számítsuk össze. És majdnem főtiszt. Négy vasárnap, az 800 forint. Meg a kis jad bele, hoppa. Az ezres. Hát ez az. Na. Hát élt, mint Marci Hevesen. Értem, és boldog voltam, mert ez a műfaj akkor volt a szimfonikus zenekarban, több klarinétos már kapott a zeneiskolától, ez évekkel később, igen, volt, ugye? Szaxofont, mert ő elkezdte az új modern zeneszerzőket alkalmazni a szimfonikus zenekarba, például a Gershwint, és például a Rhapsody in Blue, abban én az első pultnál, az első klarinétos voltam, én fújtam a Gershwintnek a kérdésző elejét, ahol egy gyönyörű szép klarinét szólóval indul, nagy mély trilla, és utána egy két oktávos glisszandóval fel, hát ez egy olyan szerep, ami hát azt nem lehet nem örülni neki, és akkor mondtam, de igazgató, hát én már annak idején is mondtam, hogy ha lehet majd, akkor én át szeretnék szakszofonra, mert én szakszofonra szerezni. Hát igen, Debrecen, de akkor kifújja az első stimmet, a klarinét, azt a glisszandó szólót kijátszott, ja, akkor majd a Rhapsodia elején. És akkor hát ezzel elismert, ugye egyrészt azt mondta, hogy helyre tett, hogy fiacskám, neked nem adunk szakszofont, de te itt viszont van. Ott vagy, és te vagy az első klarinétos az iskolában, és te de fogod ez játszani ezt, és ez a piedesztára emelt rögtön. És ezzel úgy megvoltam, hogy hétköznap azt csináltam, hétvégén megmentem azokkal a srácokkal, akik kaptak szakszofont, azok a gitárosok megegyek mellett, és hívtak engem dobolni. Aha. És hogy miért dobolni? Miért engem hívnak dobolni? Mert hát tüdőgyulladása lett az ő dobosuknak, mert volt egy zenekar, és volt egy gyöngyösi koncert, este koncert, egy hétvégi, igen, szombati esti bál vagy tánc, este 8 óra reggel 5-ig. És hát akkor oda kéne jönni, mert hogy... Hiányzik a dobos. De hogy gondoljátok, hogy én hát nem is olyan életemben se doboltam. Nem baj, nem baj, tudjuk, hogy a bátyád már dobos, már dobol Budapest, akkor te is tudsz. Egy az egyben ez így történt, és hát mit tesz Isten, összegyűjtöttük az összes ilyen helybéli klubokból, a Bányász klub, a Köv klub, Tiszti klub, egy-egy dobot, meg egy-egy cintányért, és így összeállt egy darab, hogy egy állortam, egy pergő, és egy suhogó cintányért, meg még dobverőt is kértünk valami az, hogy fontos volt. És az sem volt. És akkor úgy végig nyomtuk valahogy az estét, és ott lett egyébként, ott kaptam a Ciki Bece nevet. No, miért? Mert hát amikor 2-3 órát már csináltam, gyakorlatilag a bátyám tényleg dobos, igen, volt, már otthon a rádiót hallgattuk, Luxemburg, Szabad Európa, ezt a rockzenéket, igen, a beatzenét, és hogy nagyjából tisztában voltam, hogy a zenével már a kottával, igen, tisztában voltam, de hogy mit kell csinálni dobosnak, és akkor ott a térden, itt ott mutogatva a bátyám, csak úgy helyből érdeklődés gyanánt, én érdeklődtem, igen, ő meg megmutatta, és ennek kapcsán aztán, igen, akkor dobverőt is kértünk, és akkor a cintányér, meg a tammal, meg a pergővel állva, hajló derékkal végig kellett játszani, most a harmadik óra után olyan görcsöt kapott a kezem, hogy haj, egy kis pihenő után, igen, én valahogy tovább tudtam csinálni, és amikor ez a görcs beállt, és hát teljesen lebénultam minden, és akkor hátra szólt, hát mi van? Hát ez ciki, mondja a gitáros a mikrofonba. Aha. Hát persze, hogy mindenki ciki. Ciki? Annak hívják, vagy hogy? Mert ez a szó akkor még, igen, igazándiból így a zenészek között, vagy a művészek között volt csak ismeretes, nem tudták, hogy mit jelent. Hát az a jelentése, ami én nekem azóta ez így rám ragadt, úgyhogy köszönöm szépen, el vagyok vele. Tehát azóta ciki a debreceni Ferenc. Azóta a ciki becenében, igen. Térjünk vissza a főiskolára, mert hát az is volt közben. Katonaság hát, letelte után. Igen, én a zene áldozata vagyok ilyen szempontból, mert ott kellett hagynom a főiskolát, mert a Neotonban, hogy... Ott kezdtem. Igen. Ahogy följöttem a főiskolára, 3 hónap után már a Neotonnál játszottam. De az első zenekar a Davis volt. Ez a Davis volt, igen, Gyöngyösön. Igen, az... A Gyöngyös, utána Budapest, ez meg 68-tól, Neoton, éppen a Ki mit tud második helyezése után, 3-4 hónappal cseréltek szintén dobos, mert ott túl idős volt a srác, és már abba is akarta hagyni, és a bátyámnak a fülébe jutott, hogy mi lenne, és akkor, igen, mondom, én szívesen elmennék, hogy a szüleimnek kelljen a pénzelni már egy, igen, 20 éves fiatal embert, a tanulmányait fizetni, ezért akkor én gondoltam, hogy valahol zenélnék, és nézd meg a Neotont, hát ha sikerülni fog, és mit tesz Isten.
így alakult, hogy két hét múlva, egy ilyen meghallgatás után, akkor azt mondták, hogy oké, Debreceni, te vagy a dobos a Neotonba. Aztán Balázs Fecó Somlós is akkor ott volt még. Igen, pontosan. Első nagylemez akkor készült. Igen. Hogy készül akkor egy nagylemez? Hát akkor 68-ban. Érdekes volt, mert már azon a felvételin, ahol meghallgattak, ott már mutattak két nótát, amit én még előtte nem is hallottam. Csak úgy. Gitárral, meg orgonával egy-két akkord, és akkor hát ez volt az egyik ugye lényeges valószínű a számukra, meg érthető is, hogy hogyan reagálok én, hogy na, akkor mit dobolnál erre, meg erre a dologra, és akkor amit én ottan kaszatoltam, meg csináltam, meg a egyéb nemzetközi, tehát Deep Purple, vagy Stones, vagy igen, akármilyen nótát még eljátszottunk, akkor így ennek alapján engem választottak aztán dobosnak, tehát valamilyen szinten jó sikerületet hát is. De három hónappal később már ben voltunk a Rottenbiller utcai Hungaroton stúdióba. Hát igen, ott hát az aztán egy csoda, hogy ilyen hirtelen, ilyen gyorsan előre lépni, és ott megcsináltuk a Bolondváros című nagylemezt. Ellapom a Balázs Fecó, Som Lajos, Galász Lajos, Pásztor Laci és én. Ez komoly csapat volt. Hát, vagy komolytalan, de csináltuk. Komolytalan, komolyan csinál csapat. Megpróbáltuk, igen. Használom azt a szót, hogy kaszatolás. Tehát akkor jól ment ez a kaszatolás. Hát a kaszatolás, igen, a kaszatolás az, amikor hát igazán nem tudja az ember, hogy mit csinál, csak valamit csinál, hogy kitölti azt az űrt, amit esetleg a dobnak, vagy valaminek ki kell töltenie, igen. Jött 1970, amikor előzenekara volt az Omegának. Hogy volt ez? Hát ez úgy jött, hogy nekünk akkor jelent meg a lemezünk, és akkor mintha egy lemezgyár volt Magyarországon, igen, szerintem érthető módon, a Omegának is megjelent egy lemeze, és akkor a lemezgyár nem azért, mint hogyha annyira szponzorálta, mert ilyenkor nyugaton akkor is már úgy volt, igen, hogy a lemezkiadók azok szponzorálták a turnékat, igen, egyebeket. Igen. Itt meg hát érthető volt, hát egy állam, egy lemezszés társaság, egy rendezőiről. Ja. Ez akkor az így módon, akkor azt mondták, hogy jó, és a srácok beleegyezésével, természetesen az akkor Omegások beleegyezésével, akkor Neotton az előzenekar, és utána pedig az Omega a főprogram. És így volt aztán a nagyon nagy kapcsolat, a nagyon, nagy jó, a nagyon jó ismerőt, megismerhettük jól egymást. Hát egy év alatt 65 előadást csináltunk közösen. Az nem közös. Az elég szép szám, és volt lehetőség az emberi kapcsolatokra, a zenei kapcsolatokra, kiderül ilyenek, hogy kinek nekik a képességei, milyen ember egyáltalán, mennyire vele lehet együtt turnéba ülni, egy buszba, koncert színpadokon, vagy hogyan viselkedik valaki, ez nagyon sokat számít a zenészeknél. Ha kérdezhetem az emberi kapcsolatokat és a zenei kapcsolatokat, mi a különbség az akkori és a mai emberi, illetve zenei kapcsolatok között? Hát a mostani az sokkal nehezebb arról beszámolni, mert igazán elvesztettem a leglényegesebb részét, hát a nagyobb részét, bocsánat, a zenekarnak. Három ember már nincsen az élők sorában, Molnár Gyuri van még, és hát vele sajnos nem túl nagy kapcsolat van, mert egy jó párszor szerettem volna, hogy mostanában a variációba is részt vegyen, de sajnálatos módon nem meri vállalni. Elmondta őszintén, hogy ő úgy érzi, hogy jelen pillanatban most nem... Nem képes. Igen, nem érzi annak, hogy most ő ezt bemerje vállalni. Én mondtam, hogy bármikor, ha úgy adódik, akkor örömmel, szeretettel várom. Várjuk, nem csak igen, én egyedül, természetesen a mostani meglevő öt zenészből álló Omega Testamentummal. És az emberi kapcsolatok? Az emberi kapcsolatok részéről, hát pedig az nagyon egyszerű, tehát... Ott derültek ki a dolgok, amikor együtt elmentünk Balatonon fagylaltozni, a Siófokon, amikor turné volt, és akkor elmegyünk fagylaltozni, és akkor sétálunk az utcán, a gombóc fagylat, ki miért szeretsz, stb. A palacsintázás, a strandon, a focizás, a fröccsökbe játszott meccsek, azok meghatározó környezet, egy siófoki strandon, vagy amikor mentünk a turnéba, amikor még nem velük voltam a Neotonnal, amikor éjszakai koncert után mentünk haza valahonnan vidékről, és egy országúton éppen dinnye szezon volt, és egy nagy dinnye szállító teherautó ment, döcögött előttünk.
Józsi, előzd már meg, vagy mit tudom én, hogy Bandi, előzd már meg, és, de az egy ilyen robust, valamilyen cucc volt, nehezen sikerült az előzés. És akkor közben eszünkbe tudod, hogy igen ám, de hát hogyha elmegyünk a dinnyés autó mellett, ami teljesen nyitottan van, akkor hogyha a hátsó ablakba azt elhúzzuk, és valaki kinyúlna, valaki megfogná a lábát, és akkor illen, illenne, hogyha... Levenni. És hát igen, hát szóval a dinnyelopás magyarul egyszerű szóval élve, ennek az élménye is például egy olyan dolog volt, amikor azt együtt majszoltuk utána a beemelt dinnyét, közösen fogyasztottuk el, mind a két zenekar. Hát ezek ilyen összekovácsoló tényezőké tudnak válni. Ha már a kapcsolatokról beszélünk, akkor milyen volt az akkori kapcsolat a rajongókkal? Hát nekem meglepő volt az, hogy már a Neotonnál már elkezdődött, tehát ez nem csak az Omegához kötődik, amikor a Fecóval nagyon sokat lógtam együtt, amikor nem muzsikáltunk, és hát Budapesten szívesen sétáltunk a városba itt a Tamot, vagy bizonyos helyekre, Presszóba, vagy koncerthelyekre, tehát ahogy jöttek, helyekre. És hogy már úgy kezdtek úgy felismerni, és akkor jöttek, és úgy kacsingattattak a dolgok. Szóval összetudott ezt szépen hangulatosan jönni, és például volt egy olyan fényképész, aki a Kopasz Bece nevet kapta, egy idős fotós, aki egyébként csinálta, de ő vállalkozás szinten, akkori vállalkozás szinten, ő látta el a trafikokat fényképekkel, és a zenekarokról készített fényképet. Ő már járt annak idején kint külföldön valahol, és hát látta, hogy is megy. Hogy és ezeket el lehet adni, pénzé lehet adni a kedvenceknek a fényképeit. És például ő vele is egy hatalmas nagy amerikai Oldsmobile-ja volt, ugye két padülés volt rajta, oda befértünk legalább tizen is a két sorba. Hát oda néha azért lányok is beakadtak, és akkor nagy csúsz bejjebb, jó kis bőrülésen odébb lehetett, és összezsúfolódva. Hát ezek mind buli volt, mindegyik buli volt egyik a másik után, akár fagylaltozás, akár egy sörívás, vagy valami kapcsán ezek a dolgok, ahogy összejönnek. És hát természetesen jöttek a fényképet aláíratni, előtte, közben, utána, mármint hogy szünetbe, vagy pedig a koncert után. Ezek úgy működtek. És mennyire vésődtek be ezek az emlékek? Hát valami nagyon mélyen bevésődött, valami meg hát persze idővel ez sok minden elszáll, de az élménye valamilyen módon azért megmarad, és hogyha arról van, nem is közvetlen személyesen, de a szituációk, azok visszatérnek ismétlődő dolgok. És jött 1971, amikor Laux József elhagyta az Omegát, és önt kérték fel. Hogy érte önt ez a fölkérés? Meglepetésként, vagy inkább már várta? Igen, meglepetésként mindenféleképpen, mert akkor mi a Neotonnal két hónapig Afrikában voltunk egy állami kiküldetésen, Lagoszban, meg Akrába, tehát Nigéria, meg Gána. Ott volt ilyen magyar kiállítás, és akkor váltottak a szisztémán, nem csak, hogy mert mindig vagy a népi együttest, vagy a száztagút, vagy ilyeneket küldtek el ilyen külföldi túrákra, hogy bemutassák a magyar kultúrát, népi kultúrát, stb. Most itt nem a népi kultúra, hanem akkor mi lenne, hogyha egy magyar rockzenekar menne, és így a Neoton. Hogy fogadták ott Lagoszban? Hát furcsa módon, mert hát nekik aztán nem ismert. Semmi nyelv, se a nóták, semmit nem ismertek, de viszont abban okosak voltak, hogy azért ne csak a fiúk menjenek, ezért a Karda Beátát. És akkor a Karda Beáta volt kvázi a szólista, és akkor a Szőke lány ott megrázta magát egy kicsit, az már tetszett a fekete srácoknak is. Úgyhogy el voltunk jól. Két hónapig kint voltunk, és ott ért a hír, jobban hazajövetkor, meg közben nagyon nem volt mobiltelefon, meg ilyesmi. Talán az Interkoncerten keresztül valamelyik szállodából, akkor még az Akrai első osztály szállodában, ahol annyiba került egy reggel, mint az egész napi díjunk, úgyhogy mi ott abba az időben abból éltünk, hogy a körjárat Budapest, Amsterdam és Las Palmas, és onnan még egy rövid, hogy teleraktuk a konzervekkel, a bőröndjeinket, Globus konzervekkel, a kész konzervekkel, és azokat vittük. A Amsterdamban a Lajosnak a gyémántcsiszoló mester az elvette a bundákat, a kabátokat, mert februárban volt. Itt hideg van, Afrikában meg elefántcsontpart, meleg van februárban, nincs rá szükség. Viszont így akkor tudtuk el, hogy nyugodtan telerakhatjuk konzervvel a cuccot, és azt bontottuk fel, képzeld, az osztályon felül szállodának a fürdőszobájának a meleg csapját kiengedtük, kicsit kinyitottuk, és akkor ráeresztettük a melegvizet, és így lett meleg étel. A reggeli az járt.
Aha. A NASZ bőségesen az, ahogy lehet, zsebre mindenhova raktunk bele, és mellette még ez volt, és így kitartottunk úgy két hónapig, hogy még hazafelé Amsterdamban még nagyon jól be tudtunk vásárolni. Aha. A napi 3,5 dolláros napidíjból. Annyi meg tudott maradni, hogy vettem én is egy kabátot, meg egy jacket, meg egy nadrágot, meg csizmát, meg minden felöltöztünk. Érthető módon Amsterdam akkor a hipizmus európai központja volt, és a divat meg minden ott a bevásáros utcába. Ez a lehetőség fennállt, ezt megragadtuk. Még az Omegában is azzal kezdtem el igazán, mert utána rögtön, ahogy hazajöttünk, igen, akkor vártak a repülőn az igazi hírek, hogy két lánynak a kíséretében, hogy az a helyzet, hogy itt szétment felrobbant a magyar beat világ, a zenei világ, és hát a Omega dobos nélkül meg el, és hogy várhatóan nekem fognak majd beszólni. És így történt, a két lány elvitt egy lakásra, és ott voltam velük két napig, aztán második nap este felé akkor kopogtak az ajtót, és megjelent az ajtó Benkő Laci és Molnár Gyuri, és mondták, hogy mi lenne, ha. És akkor beszélgettünk, és mi lenne, ha, hogyha így, meg úgy, és igen, hát két hét, kértem azért egy hét vagy két hét gondolkodási időt, mert nem volt az azért egyszerűen nekem így belülről, mert azért a Neoton, ahogy följöttem Budapestre, rögtön el tudtam náluk helyezkedni kvázi idézőjelbe, tehát tudtam muzsikálni, és tudtam pénzt keresni, fent tudtam tartani magam, nem kellett várni a szüleimtől az apanást. Ez nekem nagyon sokat számított. És hát velük ezt megbeszélni, hogy mennyire, hogyan fogadják, stb. A szerencse az volt, megkönnyítette a dolgot az, hogy én már hallottam előtte, susogott a Fecó meg a Somlajos együtt. Igen. És utána kiderült, amikor először nekik kettőjüknek mondtam el, csak utána mentem a Galász Lajoshoz, meg a Pásztor Lacihoz, mert ő volt a zenekarvezető. És ők azt mondták, hogy Ciki, nyugodtan vállald el, mert tudjuk, láttuk már az, amikor a közös turné volt, hogy mennyire passzoltak egymáshoz az én muzsikál, a zene, dobolási stílusom az ő zenéjükhöz, mert a beállásoknál, meg a szünetekben, jobban mondom, a beállásoknál, koncertek előtti bepakolásnál, akkor én sokat muzsikáltam, játszottam együtt az Elefánttal, a Lacival, a Misivel, még a Meki is, vagy a Presszel is még orgonázott, és én a Laux helyett én doboltam, mert a Laux mindig késett, mert ő az üzleti ügyeket intézte, vagy csajozott, az Isten tudja, mit csinált. De később, és akkor én az mindenkinek örömére ez így történt, és onnan jól megismertük egymásnak a zenei mi voltját, és így aztán hát engem választottak be, és a Neotonnál a Fecóig így azt mondja, nyugodtan menj el, mert őnekik is megvan a jövőjük. Még eddig nem szóltak nekem, de szó van róla, hogy ők megcsinálják a Taurus Rexet. És ez is lett belőle, hogy én elmentem, és 2-3 hónapra ők is bejelentették, hogy ők is elmennek. Aha. Tehát és akkor és így alakult könnyebb szívvel lehetett. Én könnyebb lélekkel tudtam, igen, elszállni. Ez olyan, mint hogyha Debrecenben hívnak a Ferencváros focistát, nem? Valami hasonló. Igen, igen. 9 év után, ugye, mert a zenekar 1962. szeptember 23-án zenélt először az Omega zenekar, tehát 9 év után csatlakozott. Hogy fogadta a csapat? Melyik csapat? Omega csapat. Hát úgy, hogy már nagyon jól megismertük az alatt a 60-valány előtte levő évben volt az a hosszú Ori központi turné. Tehát azok a együttlétek, a dinnyézés, a fagyizás, a strandolás, a próbák, a beállás, a kicsit ilyen jam session jellegű bejátszások, ezek mindezt eredményezték, hogy az emberileg is, meg zeneileg is passzolunk egymáshoz, és amikor a Fecóék, a Galász Lali, meg a Pásztor is azt mondta, hogy jó, oké van, elfogadjuk, mert megvan, megtaláljuk a hézagot, be tudják tölteni, majd lesz új dobosuk, és akkor el tudtam így menni, és így volt az, hogy a legelső alkalom, Prágában két héttel után a Lucernában volt a tributálásunk, az első ősbemutató így ennek a zenekari felállásnak. Ez puszta véletlen, hogy nem is Magyarországon volt az első? Igen, igen, szó szerint ez úgy volt, és nagyon jól is jött ki, mert itthon zapszem nem fért sehová. Azért az egyikünknél sem a fiúknál, sem az enyém esetemben. Itt se volt semmi, mert akkor az a Lucernában, 71-ben ez olyan volt, mint a Vágy-szigeti fesztivál.
Hát ott volt a Kelet-Európából NDK, Csehország, Szlovákia, Lengyelország, Szerbia is volt ott, képviseltette magát egy-egy zenekarral, nem országos szinten, hanem kimondottan, mint privát zenekarok. Hát Cseszláv Nyemen volt például a lengyel, tehát az olyan király volt annak idején, az akkora szám volt, hogy hihetetlen. És hát azért ilyen szempontból az abszem az tényleg ott volt, mert ezek nagyon jó zenekarok voltak mindegyik. De hála Istennek összeszedtük magunkat, és meg is fogadtuk, hogy gyerekek, most ezt megnézzük, hogy ez hogy fog sikerülni. Ha jól sikerül, akkor csináljuk tovább, de hogyha megbukunk, akkor vége, nem folytatjuk tovább. Így nagyon bevállaltam azt, hogy ott hagytam a Neoton, mert lehet, hogy az első buli, ha nem sikerül jól, akkor már véges a zenei pályafutásomnak, mert Neotonból már kiléptem. Tehát a 19-re húzott lapot. Körülbelül, lehet, igen. Hát nem vagyok kártyás, de hát lehet, hogy azért is mertem. Néz ki. Utána 73-ban már nemzetközi szinten is megvetették a lábukat. Hát igen, mert figyeltük annak idején, nem volt igazi menedzserrendszer, de volt az Interkoncert, ami hát egy állami, gyakorlatilag a BM-nek egy kihelyezett fiókja volt, és ott voltak azért bizonyos szinten területileg elosztva, hogy bizonyos ügyvivőnek, melyik a terület, melyik ország tartozik hozzá, ilyen külföldi koncert, egyéb szervezés, kultúra, terjesztés vagy fogadása kapcsán, és bizonyos szempontból így aztán gyakorlatilag zenekaronként mondhatni volt az, hogy ki melyik zenek, melyik emberhez, melyik ügyvivőhöz tartozik. És így volt a Omegának is egy ember, volt egy LGT-nek is egy, meg a többi zenekar is volt egy-egy embere, vagy egy-egy ilyen ügyvivőnek több zenekara volt, akivel foglalkozott, hogyha abban a stílusban, abban a jellegben volt valami bejövő ajánlat, akkor arra rácsaptak, és akkor, így akkor már a szocialista államban is, hogyha ilyen nemzetközi szinten volt egy valamilyen felkérés, az nem volt olyan egyszerű teljesen a pad alá söpörni, vagy hogy mondják, padló alá söpörni. Szőnyeg alá söpörni. Szőnyeg alá söpörni. Még mielőtt kilépnénk nemzetközi vizekre. És így, igen. Melyik volt az első föllépés Magyarországon, amikor ön már az Omega domosa volt? Hát azt nem tudom. Azt nem tudom. De volt ami, persze, ami lényeges volt, ez a Prága, az volt a legdöntőbb. Kezdő. Igen, az volt az első, és utána valahogy valamilyen országos rendezői iroda által szervezett kisebb turné kezdődött el, vagy lehet, hogy inkább csak az Omega klub, ami az akkor a egyetemi, a közgazdas, dehogy közgazdas, a Műszaki Egyetemnek az épületben volt a szombat vasárnapból a vasárnap a minapunk, mert a szombat meg a Bergendié volt. És az volt egy standard, az hetente visszatérő, és hát egy-egy előadás azért befutott, amit már akkor azért a Benkő Laci, vagy bármelyikünk valamilyen szinten hozzáfért ezekhez a lehetőségekhez. És akkor hát saját magunkat menedzseltük, de az azért az Omega név, az elég gyorsan már előtte is nagyon jó csengő, jó hangzó, vagy valamelyes beépült az köztudatba, és ilyen szinten aztán voltak felkérések, jöttek a felkérések. Amikor megyek föllépésre, azt előtte tréning edzés előzi meg, tehát gyakorra. Mennyit gyakoroltak egy föllépés előtt, és hol? És minek hát voltak az akkori stúdió? Hát igen, a gyakorlás az azért a személyenként külön-külön mindenki azt otthon a saját hangszerével, az a megfelelő gyakorlások után, ha meg volt adva az, hogy mi a feladat, és akkor azt megtanulni. És ki volt a főnök akkor, ha megadta a feladat? Hát igazániból nem volt igazán nagy főnök. Mindenki? Így beszélgettünk, próbaterembe összejöttünk, vagy előtte csak egy presszóba összejöttünk megbeszélni, hogy akkor ezt kéne, milyen fajta irányba menjünk el, mert akkor még volt egy-két külföldi zenekartól is, hogy játszunk számokat, akkor melyik legyen az, amit a régi műsorból, tehát a 62-től, az első három lemezről anyagot, mit vegyünk át, mit szeretnénk megcsinálni. De aztán volt rögtön, ahogy volt már a közös próba, az egyéni gyakorlások után, akkor már, hogy te figyelj, és akkor mi lenne, hogyha ez
hasonló módon, mint ami a Neotonnál a felvételnél, de akkor mindenki már a zenekarba hozta be a maga ötletét. Tehát ott már finomították az egészet. Hozta az alapötletet, hogy akkor eljátszotta esetleg egy refrént, vagy valamikor csak egy ilyen riffet, egy bejátszást, és akkor abból hogy lehet valahogy még tovább menni, hogy lehet a bizonyos részeket összekötni, hogy van a verze, refrén, közte átvezető bridge-ek, stb. Szólókat, milyen szólót hogyan lehet beiktatni, milyen legyen a tempója, milyen legyen a ritmusvilága, az aztán a dallam függő is, igen, hogy milyen hosszúak a magánhangzók, vagy a beszéd, ahogy igazán jól ki lehet mondani, ahhoz kell aztán a ritmus alapot is hozzáfűzni, amihez ugye az első az, hogy a basszus és a dob az legyen meg egy ritmus szekció, az egész ennek a fajta műfajnak az alapja. Természetesen már egy meglétező valamilyen akkordmenet mellé, és akkor erre lehet aztán utána építkezni, akkor jönnek az akkordok, aztán a gitár szintén vagy kísérő akkorddal, vagy már bizonyos kis szóló bejátszásokkal aláfestő sorvégdíszítések, szólók, stb. És akkor így álltak össze a nóták, és akkor már a régi Omega nóták után jöttek aztán a saját új szerzemények, ami az élő Omega lemezen jelent meg először. Jobban először még két kis lemez, a Hűtlen barátok, meg azt mondom, a Rédvár kedvesem is, meg két különböző lemezen volt meg, és utána meg már mi jött a nagy lemez, az élő Omega. Aztán jött 76 és 79, amikor olyan sikereket értek el külföldön és itthon, amit azó akkor és azóta sem ért el a magyar együttes. Hogy jött ez a siker? Ezután komoly munka van, vagy ez mögött inkább komoly munka rejlik? Hát ez, úgy, ahogy mondod, mondom a komoly én. Munka, vagy így van, vagy úgy ott van, mert nincs mese, kellett új számokat, új nótákat írni megfelelő stílusban, hogy meglegyen a megfelelő fazonja a zenekarnak, igen, hogy milyen stílusban tud menni, és be lehessen valahova rakni. És ilyen szempontból aztán azért fontos volt, mert akkor néztük ezekkel a ügyvezetőkkel együtt, hogy milyen lehetőségek van a külföldön fesztiválokon fellépni. És itt jön be lényegesen az, hogy ki melyik zenekarnak, hogyha valaki lenyúlt egy, idézőjelben mondom, hogy kiválasztott egy finnországi fesztivált, a másik egy angol, stb. És akkor, de még ott is normálisan el lehet osztani, hogy akkor te menjetek oda, mi már voltunk itt, igen, akkor mehetek oda. Tehát felváltva viszonylag elég tehát normálisan. Nagyon jól működött. Persze voltak egy kicsit fightingolások, de annyi bele kell, hol hogy nincs férjen. Így van. Ugyanúgy, mint a zenekaron belül is nem volt állandó mosolygás. Hát amikor komolyan meg kellett hol vitatni, hogy az a nótán belül ez már pedig ezt így kell, vagy nem, de én jobbat tudnék, és akkor Vigyük bele, vagy pedig most nyugodjon egy kicsit, hagyjuk igen, aludni a dolgot, aztán vegyük később elő. Ez olyan természetes az alkotómunk. Így aztán egy igazi alkotóműhely tudott kialakulni ilyen szinten is, meg a fesztiválok szintjén is, és akkor ezek vittek el oda, hogy voltunk Jüvesz külébe 500 kilométerre Helsinki fölött még, akkor voltunk valahol Svédországban, a Stockholmtól, az Isten tudja, teljesen a másik oldalon, vagy lejutottunk Vigóba, Spanyolországba, vagy például Isztambulba lekerültünk, és ilyen fesztiválok voltak, és ezeknek a fesztiváloknak már volt egy bizonyos fajta visszhangjuk a nemzetközi piacra, a zenei piacra mondhatni, és így azt egyszer csak megjelent valahol egy németországi kis turnén, vagy egyszerű koncerten egy szervező, aki azt mondja, hogy ő vállalna Omega koncerteket, és akkor ő lenne akkor a koncert szinten. Igen, de ő neki van egy ismeretsége a Belafon lemeznél, Recordsnál, és ott van egy producer, a Péter Hauke, őt érdekelni ez a műfajat, mit csinálunk, és akkor ő lett abban az időben az Omegának a producere a Belafonnál, ahol aztán csináltunk 10-valahány nagy lemezt, elkezdtünk csinálni. Igen. Szaladjunk el Vigóba és Svédországba. Milyen a különbség a vigói, illetve a svédországi rajongók, illetve nézőserek között? Hát az észak és dél, teljesen más, az érdeklődés, a stílus. Más a fölépítés az egésznek. Ott. Mindennek a teljesen más az éghajlattól kezdve, és az benne van. Beleívódik az emberekbe, ugyanúgy a bizonyos fajta művészeti, meg zenei világba, dallamvilágba is. Tehát egészen más, de éppen ez volt az érdekes, hogy valahol azért el tudtunk egy olyan irányt, egy olyan nemzetközi irányt találni, mert azt se lehet mondani, hogy mi magyar
mert volt erre sokkal jobb példa. Zenekar, aki majd másik példa, aki ezt jobban képviselte. De mi inkább tényleg a nemzetközi irányba próbáltuk, és ez úgy néz ki, hogy el lehetett sütni Svédországba, Jyväskylőben, el lehetett Vigóban is, ami a legkérdőjelesebb volt. Az északiak azok azért eléggé ebbe a stílusba, a világba, angol száz stílusba, de a spanyol az teljesen más. És ennek ellenére ott voltunk egy hatalmas sportcsarnokban, és ott is élményszerű, egy nagy sportcsarnok tele emberrel, és megjöttünk, de úgy, hogy ami érdekes, még hogy elszúrt az interkoncertes ügyintéző, vagy maga az interkoncert nem volt megfelelőképpen időben ahhoz, hogy egy nappal elszúrták a koncertünknek az időpontját. Jobban ma változott az időpont, csak minket nem értek el, mert mi ott Nyugat-Európában járkáltunk össze-vissza koncerten a két fesztivál között. És mire leértünk, 4 nap utazás után, iszonyú fáradt állapotban megérkeztünk. Na jó van, gyerekek, délután 2-3-4 óra volt. Jó van, mindenki menjen fel, aludni, sütőbi, mosakodjunk, és majd lejövünk vacsorára. Ehhez képest fölmentünk a szobába, már csörög a telefon. Na akkor most van a szancsek. Mert milyen szancsek? Hát holnap van a koncert. Nem, megváltoztattuk azt, és minket nem értesített ki az interkoncert. Nem tudott kiértesíteni, mert nem volt mobil, nem volt mobiltelefon. A szerencse, hogy meghajtottuk úgy, hogy egy nappal előtte kipihenten legyünk, ehhez képest olyan volt fáradtan, hogy épp majd csak letusoltuk, és mentünk, és színpadra kellett lépni. Hát az ember néha csodákra képes. Mert akkor a sikert csináltunk szintén, hogy hihetetlen, hogy olyan fáradt állapotban, és egy teljesen más zenei világ, ahol az érdeklődés más, ez a spanyol zene, más dallamvilág, más ritmusvilág, és mégis összejött a dolog. És innentől kezdve tényleg bebizonyosodott, hogy van létjogosultság ennek az egésznek. Hogy fogadta a közönség a magyar csapat? Hát úgy, hogy vastapsal, hát hála Istennek, hát visszamentünk ismételni, úgyhogy... Igen, akkor azért mindig volt egy ismétlés nóta. Hát, de akkor az még olyan, akkor nagyon amatőr módon ment ez, azért mondhatom ezt nyugodtan, minden szégyenkezés nélkül, mert de még mai napig is van olyan, hogy megvan az, igen, most ez az ismétlés, vagy mi legyen, ha lesz, igen, de ha másképp adódik, mert más a hangulat, akkor váltottunk. Aha. És akkor, na, mi lenne, hogy ezt is gyorsan ott megbeszéltük a színpadon. Hát abban az időben azért az 75 környékén volt ez valahogy. Gyors kis gyűlés a színpadon, és akkor megint tovább. Nagyon gyors, jó, akkor játszok, és aztán aki valamibe belkezdett, ha azt játszottuk. Azt ment tovább. Igen. A többi átvette a tempót, meg az akkordot, és akkor... Rengeteg omega nóta van. Azon nőttünk föl. Melyik áll önhöz legközelebb, ami legjobban megérinti a szívét? Hát ilyen szempontból ez nehéz a megérintés, mert hogyha mostan visszagondolok az utóbbi koncertekre, és hát van egy pár szám, amelyiknél bizony elönt az érzékenység, és ilyen szempontból ugye az nagyon megérint, de a másik oldala meg az, amit meg nagyon jónak tart az ember, és tényleg jó is, és nagyon nagy sikert is értünk el vele. Mondjuk egy ilyet az előbbire, a Gammapolis például. Igen. Egy olyan nót, hogy esetleg még az ember el is potyog a könnyel, szóval az nem muzsikálás baj. Közben. Csak az erős emberek sírhatnak. Egyik, a másik meg az időrabló, a time rubber. Az meg azért, mert az akkor abban a pillanatban olyan teli találat volt. Annyira? Az a stílus, amit abban a nótában benne képviseltünk, az akkori zenei világ, a nemzetközi zenei világ, annyira passzolt bele. Ez meg a másik oldal, ami a tuti. Aha. Hogy ezt bárhol, ha eljátszod, akkor az biztos, hogy siker. És a Gyöngyhajú lány? Az egy másik dolog, érdekes. A Gyöngyhajú lány először a nemzetközi sikerhez képest azért különböztessünk meg egy országos, belső, aztán a kelet-európa és a nyugat-európával együtt értendőt. És mert az igaz, hogy ugyan kelet-európában már játszottuk a Gyöngyhajú lányt az új felállással is, bár az első időben 1-2 évig még nem játszottuk az Gyöngyhajú lányt. Aha. Valamiért, ezt nem tudom miért, de nem, én nem akartam ebben beleszólni, sőt olyannyira, hogy már megvoltak a nyugati, tehát a Belafon szerződés megvolt, már jártuk Németországot, és még akkor sem játszottuk a Gyöngyhajú lányt. Az ennek Isten tudja, és volt. Ennek...
Nem tudom, hogy mi volt az oka. Nem is keresték? Szerintem itt taszított minket az a fajta múlt egy kicsit, mert a fiúkat nagyon rosszul érintette. Értem. Meg kell, hogy értsem, mert én ugye belecsöppentem egy jóba. Jóba, igen. Nekik meg egy bizonytalan jövő állt előttük, és ez azért olyan furcsa érzéseket szült bennük. Ezért aztán nem én voltam a meghatározó, hogy legyen vagy ne legyen a Gyöngyhajú lány. De eltelt egy-két koncert, amik már egészen jól összejöttek, addig, amíg a Scorpions nem jött a képbe, mégpedig úgy, hogy annak a menedzsere, a Dieter Dix, akinél a stúdióba vettük fel a második vagy a harmadik lemezünket is már, a Belafon számára, Köln mellett, és ő volt az, aki, tehát van az a lassú, szép számotok, az, miért nem játszátok azt, hogy meg, hát miért, hát eddig is jó volt ez, eddig is sikeresek vagyunk, nőtt a közönségszám, tehát meg a lehetőség is egyre több felkérés volt Gyöngyhajú lány nélkül. Jó, ez nekünk, mi szeretnénk ezt a korszakot inkább erőltetni, ami 71-től vonatkozik. Abban már én is megértettem, hogy ennek van azért valami jelentősége, de hát a siker az siker, és hogyha úgy van, és hogyha valaki mondta, azért a hülyék nem vagyunk, hát jó, hát próbáljuk meg. És akkor mit tesz Isten? Eljátszottuk olyannyira, hogy utána, miután összekerültünk, mert ez a Dieter Dix közben a Scorpionsnak az akkori menedzsere is volt és még sokkal hosszú ideig is maradt, és nála vettük a stúdióba fel ezt, így aztán kialakult egy közös Omega Scorpions koncertturné Nyugat-Európával, és akkor annak a második, harmadik előadása után maguk a zenészek, a Mennyi, Klaus Mennyi, meg a többiek mondták, hogy de mi nem játszátok azt a tehát az olyan szép, és akkor elkezdtük játszani olyannyira, hogy fú, hát ez nagyon jó, mondták a Scorpionsosok, olyannyira, hogy amikor aztán meghívtuk Népstadionba a Mennyit, meg a nem a kicsit, hát a gitáros srácot, és akkor megkérdezték tőlünk, hogy mi lenne, ha esetleg mi a Gyöngyhajú lányt átvennénk, és hogy hogyan viszonyulunk ehhez az egészhez. És hát az igazság az, hogy jogilag, ugye, mint szerző jogilag, én nem voltam benne nulla. Én mondtam, hogy részemről semmi akadálya. Szavam nem lehet ehhez. Szóval hát akkor majd megbeszéljük a srácokkal, hogy és mint. És akkor ez lett belőle, hogy olyannyira, hogy igen, aztán megkapták a lehetőséget, és ők is sikerre tudták vinni a Gyöngyhajú lányt. Tehát ebben az az érdekes, hogy az elején szó nem volt, nem is volt, soha nem játszottuk a Nyugat-Európában a Gyöngyhajú lányt, de onnantól kezdve viszont kihagyhatatlan. Egy zenész számára, egy együttes számára a siker miben mérhető? Tapsban, a közönség elismerésében, vagy miben mérik a sikert? Igen. Azon kívül, hogy vannak díjak majd. Volt egy időszak, amikor nem muzsikáltunk, amikor egy kicsit, ha 86-ban egy kicsit leálltunk, mert elfáradtunk nagyon sokat. Utaztunk. Az azért volt? Az nagyon elfáradtunk, igen. Sok volt mindenből, utazásból, zenéből, lehet, hogy sokat is, túl sokat voltunk már együtt is. Igen. Tehát lehet, hogy kifulladtak ideg, akkor. Igen, igen. Valószínű, jót tett ez egy szünet, és amikor 86-87-ben letettük egy kicsit a lantot, pihentettük a zenekart, akkor azért mégis valamit akartam magammal kezdeni, és akkor elmentem üzletvezetőnek, elvégeztem egy vendéglátói iskolát, tehát üzletvezetőt, képesítést kaptam, meg szállodavezetőt, mit tudom én mit. És akkor én csináltam, és akkor azt mondom, hogy ott a vendéglátó műfajban, mármint hogy a vendéglátási iparban, vendéglátóiparban, ott a pénz volt a siker. Persze. Amikor arról volt szó, hogy a zene, a művészet, azon meg ott meg a siker volt. A taps. Taps volt a siker. Taps volt a sikernek a mérőeszköze mindenféleképpen. De minél nagyobb az anyagi haszon, az a vendéglátó üzletben persze, volt, a színpadon pedig, ha van taps, visszatapsolnak, akkor az a igazi mércéje. Akkor jön a kérdés, önök, mint az Omega tagjai, hogy viselték el a sikert, és hogy tudtak talpon maradni? Hát nem olyan nehéz elviselni. Na, azért nem úgy van. Hát igen, jó esőérzés természetesen, és hát kell tudni arra vigyázni, hogy mennyire használja ki az ember, és hogy hogyan viseli,
Pontosan ez hogy hogyan viseli? Hogy hogyan viseli, és hogyan mutatja meg, vagy hogyan nem mutatja meg azt, hogy most ennek a birtokában van, tudatában van, és hogy az emberekhez való viszonyán változtat-e valamit. És ne csak birtokosa legyen a sikernek. Hanem közvetlenül nem csak a színpadról, hanem az hétköznapi életben is át tudja adni egyszerű módon, és nem különösebb nagy felhelyezőséggel, nem nagy képűséggel, stb. Úgyhogy tehát tavzsobb érjük a sikert. Én mindenféleképpen. És a közönség számában is azért, hogy menjen érnek hát az egy másik dolog, hogy igen, aztán hogy mikor melyik területen mennyit játszunk, milyen távol levő települések mennyi időközönként térhetnek vissza. Ilyen szempontból nagyon szerencsések voltunk azzal, hogy mi nyugatra is ki tudtunk menni a saját produkciókkal, mert így nem volt probléma az, hogy mindig Magyarországon, vagy csak Szlovákia, vagy Csehország, vagy valamelyik közeli országba ragadunk bent, hanem mi el tudtunk menni 2-3 hónapokra, úgyhogy nem is jöttünk haza, vagy éppen csak 1-2 napra hazajöttünk, és megint mentünk vissza, és addig nem terheltük magunk az Omegával, saját nevünkkel az itteni közönséget. Majd amikor visszatértünk megint, akkor már megint volt egy űr, amit megint be lehetett tölteni, és nem volt mesterségesen előállítva, hanem ez olyan természetes volt. Mivel most Szlovákiában vagyunk, egy magyar vidéken, Dunaszerdahely, Galánta, Vágseje, koncertek. Mennyiben voltak mások ezek a koncertek, mint magyarországi koncertek? Mondhatnám azt is, hogy nagyon azonos és nagyon hasonló, de a földrajzi helyzet az nagyon meghatározója ennek. Hát azért minden egyes területhez vannak bizonyos fajta más kötődések, ugyanúgy, mint a zenében, a népzenében is területenként más, így is az érdeklődési kör, és hát a reagálás is. Hát másképp reagál egy budapesti közönség, másképp reagál egy szolnoki közönség, és másképp reagál egy dunaszerdahelyi közönség. Hát a Dunaszerdahely ott a focipályával ez egy óriási meglepetés volt számunkra egyáltalán, hogy ismerve a helyzetet, akár földrajzi politika, és hát mi a helyzetet is, az időt is beleszámít, hogy mikor történtek a dolgok ezek. Igen, és hogy ennek ellenére összetudott jönni, vagy az, hogy voltunk olyan helyen Lengyelországban, vagy máshol is szerintem, hogy a mi szövegeinket, mert mi egyébként az érdekesség az, hogy mi akár keleten, akár nyugaton, a színpadon mindig magyarul lett előadva az ének. Uh-huh. Soha nem angolul. Angolul csak lemezen van. És amikor elmentünk ilyen nagyobb helyekre, ahol igazán tömeg van, és akkor ebből egy 5-10% énekel, akkor is lejön belőle, és azt vettük észre, hogy a magyar szöveget éneklik. Tehát magával ragadt az egész. Igen, és volt, aki kimondottan azt mondta, hogy nagyon jó ez a Belafon kiadvány, de én jobban szeretem, ahol magyarul énekeltek. Aha. És ezek nem magyar emberek voltak, hanem külföldi emberek. Vagy volt itt egy példa, egyik legutolsó koncert, ami volt a Hősök terén, szintén a Scorpions. Szóval mi hívtuk meg, hogy akkor mi lenne, ha együtt csinálnánk. És ott is volt egy svéd ismerős, és ő mondta aztán a koncert után, hogy hát képzeld el, én ott vagyok, és akkor élek veletek együtt, éneklem a nótákat, jó a happening, mindenki, és mellettem is magyarok voltak, és akkor egyszer csak azt vettem észre, hogy bötörnek, hogy mondd már a szöveget, ez ő nem ért magyarul. Ő született svéd, viszont magyarul énekelte, és a magyar emberek tőle kérték, hogy mondja előre a szöveget, hogy ők is tudják vele együtt énekelni az Omega szöveget. Az jó. Szóval ez az érdekesség, így, hogy most melyik az, ami igazán falat tudsz törni. Még mielőtt kitérnénk a díjakra, bizonyára sok történet el tudna mondani. Még az a történet, ha én önt éjfélkor fölébresztem, és eszébe jut. Igen. Most nevezzük azt, hogy éjfél van. Persze. Felébresztettél, az jutott eszembe. Amikor... Mert éjfél után 10-ig nem lehet önt hívni. Igen, körülbelül. Az jutott eszembe, hogy Frankfurt am Main, és egy sziget, ott is van egy sziget, igen, mint hogy minden sok folyó van sok sziget, és ez volt a 70-es évek harmadik negyedében, azt hiszem, nem tudom pontosan a dátumot. Egy olyan fesztivál, mint amit Woodstock, na azt akartam az elején is mondani. Igen, mint egy kivar, Woodstock, igen. Egy európai Woodstock,
vagy éppen az utóbbi időkben, mint a Budapesti Sziget Fesztivál, csak ez még 20-30 évvel később kezdődött. De ez Frankfurtban volt, és előttünk, mi egy ilyen közép délután voltunk beosztva, a második vagy a harmadik nap, nem tudom, és előttünk, hogy ki játszott, nem is az olyan, mi játszottunk a Polkosov band előtt. Az a Free-nek a gitárosa, igen, a Polkosov, gyakorlatilag a Free zenekar előtt. És mi megcsináltuk a műsorunkat, jobban mondva, de nem tudtuk befejezni. Mert? Mert egyszer csak elhallgatott az egész színpad, technika, minden. Az történt, hogy az angolok, ródok kihúzták a 220-at. Mert? Mert azt mondják, hogy eleget játszottunk már, és most már ők jönnek. Tehát le a színpadról? Igen. És gyakorlatilag kieszközölték azt, hogy mi menjünk le. Hát először nem értettük rendezőség, de hát menjünk le. Jó, hát akkor szép. Elkezdtünk levonulni lassan, de ez nem olyan egyszerű, mert az angolok nagyon furcsa oldal, nem akarom az angolokat ilyen szempontból megítélni teljességgel, de furcsa volt, hogy nagyon triviális dolgokat műveltek a színpadon, nagyon durvák, agresszívak annyira voltak. Igen, nagyon-nagyon macskosak voltak. És, de ennek ellenére, hát most mit tudod, tesz az Isten, nekem még volt akkor egy ilyen forgódobb, amit tényleg forgódó színpadom, dobszínpad, ami tényleg ilyen magas, kb. 30 centi magas volt, és amikor volt egy dobszóló, akkor megfordult háromszor erre, megfordult háromszor arra, én meg közben doboltam, és kerestem az egyensúlyt, hogy nehogy leessek a dobszékről, és azt is összepakolni, stb. Levinni, és már az volt, hogy már átad a angol, tehát a Free zenekarnak a cucca, a marsalok már ott voltak, már gitáros, és még mindig az ment, hogy Omega, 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 Cugabe, Cugabe, még egy, igen, még egyet. És addig, amíg kénytelenek voltak az angolok visszapakolni, mi visszapakolni a koncertet, és lejátszottunk három számot, és a közönség megelégítésére akkor szépen lepakoltunk, ez nem semmi, és elmentünk. Ez nem semmi. Következő kérdés. Egy ilyen koncert mennyi energiát vesz ki egy dobosból? Hát biztos, hogy sokat, de azt soha nem mértem. Volt, amikor súlyban mértük, volt olyan kis stadion koncert, ahol azt hiszem ilyen 3 kiló körül volt a Mekinek is, meg igen, nekem is a fogyás. Hát kimerítő, nincs mese. Ma már biztos, hogy nem tudnám azt úgy megcsinálni olyan intenzitással, azt, hogy egyik nap a másik után ezt megcsináljam. Itt most már sajnos érzem a fáradtságot. Például volt szombaton egy szabadtéri előadás a Doktorok zenekarra. Amelyben orvosok vannak? Orvosok vannak, és hát én meg egy tiszteletbeli orvossá váltam, hogy bevettek maguk közé. És ez be volt egy másfél órás műsor, és hát bizony, ez volt szombat, hétfőn értem úgy igazán magamhoz, már mint hogy az izületeim, meg a csontom, lábam, stb. Szóval most már meg lehet érezni. Tehát mondjam azt, hogy óvatosan szombaton kell, nem lehet nap, mint nap előadást csinálni, és az természetes, hogy viszont ez csak akkor azért működik, mert időben elkezdtem a bizonyos rehabilitációs, aha, gyakorlatokat, még a doktorok által mert is jártam a rehabilitációs intézetbe eleget, hogy aztán ez még így, hála Istennek, a mai napig még ennyire megy. Tehát akkor most szombaton kidobolta magát. Egy kicsit kidoboltam magam, igen, jól esett. Milyen volt a viszony az Omega tagok között? Tagok között? Én szerintem egy olyan viszony alakult, amit igazán most tudok értékelni, olyan szinten, hogy igen, igen, mert hogy azóta ugye több mindenre szertettem, több tudásra, vagy ismeretanyagra, tapasztalatra szertettem, és ez most úgy összegyűlemlik, és azt érzem, hogy amikor volt is már ilyen beszélgetés, igen, ezzel kapcsolatban, hogy az a fajta alkotói műhely, amit mi összehoztunk, amit, igen, akkor azt nem is tudtuk, hogy most minek nevezünk, csak hogy próbálva elmentünk. Ott voltunk. De ahogy ott együtt tudtunk dolgozni, az, hogy ha valamelyiknek nem volt egy komplett teljes nóta ötlete, akkor a másik is hozzátette maga kis ötletét, és mi lenne akkor, hogyha így csinálnak, igen, és akkor ezt a részt cseréljük meg ebből, ezt csak kétszer, csak félszer játsszuk el, de valamivel kössük össze, igen, vagy válasszuk inkább szét a részeket, mert akkor jobban tudja hozni, jobban tudja, igen, megmutatni magát
az egész dolog. Bizonyos zenei szólók, részleteket, ami, ahol én, mint dobos, igazándiból kanét nem volt, amin le tudtam volna játszani, de hát néha egy-két billentyűn lepötyögtem, vagy éppen dúdoltam. Igen. Az, hogy mi lenne, hogyha ezt vagy volna. Azt játszanál ez a, vagy a másik hangszer, és képesek voltak így elfogadni. Aha. Ami hát ilyet még igazán nem hallottam, hogy mert máskor az van, hogy leírják, hogy jó, írd le. És mondja, hogyha írod, akkor lejátszom. Tehát nem volt az a fajta gizda hozzáállás, hogy valaki csak egy dobos, vagy az enyém, és akkor hogy ne szóljon bele ebbe, vagy abba. Én ugyanúgy bele tudtam szólni a nótaszerkezetbe, a dallamok alakításában leginkább a Mekide az, hogy hogyan alakuljanak ki a részek összerakása. Bizonyos részegységek, amik nem voltak, azokat én el tudtam mondani a Lacinak, vagy igen, a Misinek, vagy az Elefánnak, és ők lejátszották a hangszer, és akkor úgy összetudott állni, és az benne van mai napig. De ha jól látom, ez a rész, vagy akkor is úgy megérintettem, mint most a beszélgetés alatt, mert látom azt a kis pöttyöt a szemben. Hát megható. Igen. Jó. Amikor lassan elpotyogtak a társak, mit érzett akkor, amikor Kóbor János akart? Hát ez nagyon kemény volt, mert megelőzte egy olyan időszak, amikor már csak ketten jártunk a szexuális születekre, mert hogy a Laci is mindig ott volt korábban, meg a Misi is, meg az Elefánt is, de ők valahogy aztán annyira nem kultiválták ezt, de a Meki természetesen, mert ő odavalós, ugye. Igen. Én meg az Isten tudja miért, hát jó, nekem a nagymamámnak is volt szőlője, és hát én is már jártam borospincébe, megfejtettem már bort, meg születeltem. Egy is. És hát természetes, hogy ez a dolog eléggé vonzó volt, és amikor már ment a Covid, és a Laci már nem volt, de még nem voltunk egy születen közösen Szexárdon, akkor volt az, hogy ugyebár ment a Covid, bejött igen, a Covid, és hát, hogy mi nem oltott be magad, mert igen, hogy nem oltotta be magát, és hát én figyelj, ciki, hát életemben nem szedtem semmilyen ja, gyógyszert, az összes fogam minden épp, soha nem volt, és tényleg nem volt beteg. Ő miatt nem volt, igen, hogy kiesett volna a koncert, mert beteg igen, vagy valami, bármi. Ha az is volt, akkor is megcsinálta, de nem lehetett érezni igen, igazán rajta. És, de ennek ellenére próbáltuk megfűzni, hogy fogadja ezt el, mert ez egy másik szituáció igen, most ez az eset, ez a Covid, ez más történet. És olyannyira, hogy volt ott egy másik születelő is, ugye ilyen társaságbaráti kör viszonylag összeöltek, azzal nem találkoztunk korábban, de ott egy soron mentünk, és hogy beszélgetünk, és Covid-ra terelődött valahogy, és hogy ő volt, és ezzel 5-3 hónappal jött le a vastüdőről. Igen. Hú, mondom, hogy van ez, mondja csak. És akkor azt találtam ki, hogy te nem haragudnál, meg arra kérnélek, hogy menjünk már oda a Mekihez, és beszéljél már vele, vagy beszéljünk erről, én, és aztán majd én kihúzódom, tehát hogy úgy óvatosan olyan környezetet teremtve, hogy valahogy meggyőzzük egy másik irányból. És akkor már nem voltunk a pincébe az óbor, még az óbornak a kóstolásánál, és ott volt az a pillanat, amikor igen, és akkor ott lent is hagytam őket, a többiek is valahogy elszivárogtak, és ott hagytam egy fél óráig körülbelül, és akkor fönn vagyok, és beszélgetek a többiekkel, és ott volt a Trunkos Andris, és te nem láttad a Mekit? Nem. Te ide figyelj, szerintem tedd már meg azt, hogy menj már le, nézd már le, hát ha ott van a Meki, és beszélget valakivel, hogy, mert amikor én már ott hagytam, akkor már vitatkoztak. Aha, értem. És mit tesz Isten? Az volt, hogy amikor az András is lement, teljesen majd, hogy nem veszekedtek egymással, a Meki mondta a maga igazát, de én megmondtam a Mekinek, hogy figyelj, de hát ez az ember, ez átesett a betegségen, ez nem mond butaságot, és ne akar neki bemagyarázni azt, hogy a Covid nem létezik, mert ő Covidos igen, volt. Csak szerencsével kijött belőle. És mit tesz Isten? Utána az András felhozta. Ennyi volt. Igen. És 3-4 héttel később elkapta. És nem tudta átvészni. Szóval része. Nekem ez az érzelem, ez így érzelmileg nagyon mély, mert haragszom rá. Igen. Miért nem fogadta el?
a igaz története, vagy a baráti körének a véleményét miért nem tudta magáévá tenni, mert neki, a családjának, meg mindenkinek sokkal... Igen, hát most nem kell ezt. Igen, én erre csak annyit mondhatok, és ez nem, hogy nem vigaszkép, én is átvészetem a Covidot. Nagyon keményen, oltás is volt, utána még négyszer megkaptam. Tehát úgyhogy oltás nélkül oltással, ezt nagyon nehéz megmondani, hogy mikor ki cselekszik. Tehát jól. Gratulálok ehhez neked, hogy ezt hogy... így át tudtad vészelni. Igen, de most igen, hát azt senki nem tudja. Nem előre. Tudja. De egy szansz, de szansz. Ez persze, lehetőség. Egy esély arra, hát hogy tovább menjünk. Hát művész úr, van egy kérdésem, aztán még lesz egy kérdésem. Ha most azt mondja én nekem, hogy visszajön a stúdióba, akkor tényleg csak egy kérdés lesz utoljára, mert ezt a beszélgetést meg jó volna folytatni, és hogy ránézsz az órára, 1 óra 15 perce beszélgetünk. Mennyit határoztunk meg? 1 óra 20-at, de még van egy kérdés. Jó érzéked van. Nekem elszállt az időérzékem most itt. Igen? Az jó. Ez jót jelent számomra, nem? Ez biztos, hogy jót. Köszönöm szépen. Visszajön? Beszélgetni még velem? Hány perc után? Jövőben, nem most. Jövőben. Jövőben visszajön beszélgetni? Igen. Természetesen azt mondom, hogy igen, de hát a jövőt ki tudja eldönteni. Ahogy hozzáteszem, ha megéljük. Ha megéljük, és én meg azt teszem még hozzá, ha tehetem, hogy legszívesebben úgy, hogyha itt a környéken valahol muzsikálunk egyet, és ennek kapcsán jövünk ide beszélgetni. Adja és jó Isten. Vagy folytatjuk, vagy kiegészítjük és ezt a témakört. És együtt zenélni. Én például. Fogom nézni, önök zenélni. Hogyan már? Nem akarom elrontani. Egy gitárt azért csak megy, nem? Nem. Egy akkord valami. Egy akkordot esetleg. Hogy kell pendíteni egyet a gitáron, és kezdjük a műsor. Az Esztel Bai János is így csinálta. Ja. Nem véletlenül jó kis a borai. Igen. Akkor az utolsó kérdés díjakhoz fűződik, hiszen Liszt Ferenc díjas, Magyar Köztársaság érdemlen díjas, Kossuth díjas, Pro Urbe Budapesti díj tulajdonosa. Gyöngyös díszpolgára, Fonogram életműdíj, annyi díj van ön mögött, illetve megosztott díj. Mit jelentenek ezek a díjak ön számára? Elismerést, sikert, vagy valami mást? Tehát valamilyen szinten elismerés, nyilván a sikernek az elismerése, de hogy én ezt minek élem meg, talán a legfontosabb nekem mindig is az, hogy a közönség fogad egy koncerten. Mert az, hogy egy lemezt eladnak hány példányban, az nem annyira közvetlen. Igen. Ez egy igazi mérce, az, hogy igenis a mai nap már sajnos eldurvult a világ ilyen szempontból, hogy nincsen meg az igazi mérce, még ezen belül is az, hogy nem mindegy, hogy milyen előadás, hogy az egy meghirdetett plakáton, meghirdetett és pénzért jegyet vásárló közönség előtt lezajló koncerte, vagy pedig csak ami egyébként nagyon tiszteletes, szép dolog az, hogyha egy város, vagy egy cég, vagy valaki csinál egy koncertet, de ingyenes belépő. Az a mérce, hogy hányan jönnek el a jeggyel a koncertre. Ez egy abszolút mérvadó dolog, mert ahhoz oda kell menni, mert az is egy mérvadó dolog, hogy hány lemez fogy el, de azt otthon hallgatod, azt felveszed, és itt az, amikor megmozdulsz érte, amikor otthon, oda jön a közönség. Szóval ez az, számomra ez a legfontosabb. Köszönöm szépen. Tehát megérszünk abban, ha megérjük, még fogunk találkozni a stúdióban. Még mielőtt befejeznénk a beszélgetést, van előttem 112 kérdés. Ha ön belegyezik, mond 3 számot, fölteszek 3 kérdést. 3 szám, 3 kérdés? Igen. Hát akkor legyen a 9. 9-es. Volt-e olyan időszak az életében, amikor azt hitte, hogy nincs tovább? Volt. Hogy ne, amikor az első megállásnál, amikor a beszélgetés igen. kapcsán említettem is, amikor elmentem a vendéglátóiparba üzletvezetőnek, akkor kérdéses volt, hogy hogyan és mint fog ez tovább menni. Aztán volt zenekaron belüli
kis lázongások kapcsán volt, hogy egyszer egy külföldi koncertnek a helyszínén összepakoltam az öltözőbe, és elindultam a pályaudvar felé. Aztán fél úton visszamentem. Hát de ez nem csak velem fordult már elő. Erre mondják azt, ha rossz felé mész, jobb, ha fél úton megfordulsz. Igazad van, köszönöm. Másik szám? A szám, igen. Hát a 9-es volt, akkor legyen a 27-es. Hajan sok kérdés van. Igen, 27-es. Milyen sportokat szeret nézni? Nézni igazándiból csinálni szeretem legjobban. Mondjuk. A síelést. Síelést. Igen, nekem az egy olyan, ahol abszolút kikapcsol. Tehát amikor ráteszem magamat a létszel arra a fehér közegre, ami csúszik és lejtős, és hát helyt kell állni, az ott teljesen kikapcsol, abszolút arra kell koncentrálni, akkor nem tudsz másra. De érdekes módon, amikor középpályán, nem középszintű pályán síelek, akkor nagyon lazán el tudom magam úgy, ez persze figyelni kell, de azért egy egyszerű pályán azért megy már annyira a sport, aha, hogy ez menjen, de akkor meg dúdolok, meg fütyülök. Aha, közben. És érdekes, tudod mit? Háromnegyedes keringőt, valcert, meg ilyeneket. De a síelésre nem csinálják. Önmagától, de nem megírt nótákat, hanem ilyen... Akkor kitalált. Ilyen valamilyen háromnegyedes triolás, vagy ilyen hasonló dolgokat. Ezek fütyülök meg, és olyan boldogságérzet, érdekes. A rocker, aki egyébként pontosan ez ellen, hasonló jellegű táncos, klasszikusnak nevezett zenéket, mint ahogy mondom, amit a szüleink szerettek. Mi pont ezzel ellen lázadtunk egy kicsit ezzel a beat zenével, és mégis ez jön be a síelés kapcsán. Ez jó. A harmadik szám? A harmadik szám? Ja, nem címet kell. Igen. Akkor olyan mennyi. Jó, nagyot fel, lapozzál. Mennyi van. A pirosak azok rosszal néznek? Nem, azt pirosra írtam. Hosszú. 60-as. Na, tessék. 61-es. Jó. Létezik-e sors, vagy inkább hisz-e a sorsban, vagy a véletlenekben? Hát létezik, hát mindenkinek van egy sorsa, igen, szerintem. Aztán, hogy hiszek-e a véletlenekben? Igen. Igen. Az én életem véletleneken múlott. Véletlen volt az, hogy nem jöhettem közvetlenül a gimnázium után főiskolára, hanem katona lettem. Véletlen volt, hogy pont a Neoton együttesbe mentem, ahonnan pont volt egy dobos hiány. Véletlen volt az, hogy bekerültünk az Omega vonzás körzetébe, és ezáltal onnan tovább tudtunk lépni. Most visszanézve, az véletlen volt, vagy akkor tartott a véletlennek? Én akkor is, meg most is annak tartom. Tehát akkor léteznek véletlenek? Igen. Jó. Kedves nézőink, hallgatóink, egy kérdés az önök számára. Mikor és hol született Debreceni Ferenc, aki a helyes megfejtést elküldi, könyv és csomagban részesül? Nem véletlen. Nem véletlen. Kedves művész úr, köszönöm, hogy ma a vendégem volt, és hogy megegyeztünk, ha jóisten megengedi, még találkozzunk. Köszönöm, nagyon kedves a meghívásod, Delek, de csak akkor vállalom a következőt, ha tegeződünk. Köszönöm szépen. Bocsánat. A műsor után tegeződünk. Köszönöm szépen. Természetes. Minden jót.